A jubileumi kiállítás a kazincbarcikai Kodály Zoltán alapfokú művészeti iskola egyik tanulójának fuvola játékával kezdődött, melyet zongora kíséret is színesített. Ezt követően Klimon István alpolgármester mondott köszöntőt, beszédében kitért a szakkör 60 éves fennállásának kivételes fontosságára, valamint a jelenlegi és valaha itt tevékenykedő művészek immár több évtizedes rendkívüli munkájára. Én tudom a saját édesanyámról, hogy amióta nyugdíjasokkal elfoglaltam. És ugyanígy van ez egy alkotókör életében is. Betöltötte a 60-at, és elkezd fiatalodni. Elkezdenek új hullámok jönni, elkezdenek új szerek fújni, és elkezdenek az alkotók új múzsát találni. Művészet nélkül lehet élni, de nem érdemes. Ezekkel a szavakkal kezdte nyitóbeszédét Sajó Attila, a Don Bosco Sportközpont kulturális menedzsere. Megemlékezett azokra a tehetséges és kitartó alkotókra, akik segítsége nélkül ez a láng a mai napon nem éghetne ilyen fényesen. Beszédében külön köszönetet mondott Szerdahelyi Sándornak, aki több mint 40 évig volt a körvezetője, valamint Majercsik János festőművésznek, aki az Izsó Miklós képzőművészeti kör egyetlen élő alapítójaként volt jelen az eseményen. A mai nappal tartja az Izsó Miklós képzőművészeti kör a 60. születésnapját, ezért egy ilyen jubileumi kiállítást rendeztünk. Ez az ünnep kétszeresen is ünnepel, én 10. éve vezetem a szakkör Szerdahelyi tanár úr után. Hát egy nagy válogatás előzte meg ezt a kiállítást, ezt az ünnepi kiállítást. Van egy archívumunk, így az archív anyag is szerepel benne, természetesen vannak friss munkák is, azoknak az alkotóknak, gyerekeknek, felnőtteknek a munkái, akik most a szakkör tagjai. A tárlat megnyitása előtt Szitka Péter polgármester egy tortával lepte meg a jelenlévőket a jubilómi esemény kapcsán, illetve egy emléklappal ajándékozta meg az Izsó Miklós képzőművészeti kör immáron 10 éve vezetői pozíciót betöltő tagját, Bacsó Istvánt, kiemelkedő munkásságáért és a hagyományok ápolásáért. A tárlat 2019. január 11-ig tekinthető meg a Mezei István Művészeti Központ földszinti kiállító termében.